A szociális szférában dolgozókat ünnepelte a város önkormányzata november 21-én a Segítők Napja alkalmából. Dr. Horváth Klára polgármester az Ötös Fogat étterem Petkó termében köszöntötte a Vöröskereszt helyi szervezetének aktivistáit és a Bábolnai Alapszolgáltatási Központ munkatársait. A rendezvényen megjelent Popovics György, a megyei közgyűlés elnöke is, aki az elismerés szavait tolmácsolta az ünnepeltek felé. Nagy tisztelettel köszöntöm mindannyiukat, településünk szociális intézményeinek dolgozóit, valamint a helyi Vöröskereszt aktivistáit. Nagy tisztelettel köszöntöm képviselőtestületünk megjelent tagjait, megyegyűlésünk elnökét, aki még egyébként testületi tagunk, és településünk jegyzőjét. Köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívásunkat erre a rendezvényünkre, hogy együtt köszöntsük a szociális munkanapján azokat, akik nagy szakmai alázattal végzik mindennapi munkájukat. Szeretném, ha tudnák, hogy nem megszokásból vagyunk ma itt. Nem azért, mert különösebb megfontolás nélkül a hagyományaink, vagy éppen a nemzetközi tematikus napok divatjából vezetve tartjuk ezt így helyesnek. Éppen ellenkezőleg azért vagyunk ma itt, és azért szervezzük a mai ünnepnapot most már hagyományosan évek óta, mert minden gyorsan változó külső körülménytől függetlenül feladatunknak tartjuk, kötelességünknek érezzük a köszöntést. Amikor ide készültem és végig gondoltam, hogy mi az, amit az ünnepeltekről rólatok ilyen köszöntő keretében hiányérzet nélkül el lehet mondani, és el is kell mondani, három szó jutott az eszembe. Az alázat, az áldozatvállalás és a hivatástudat. Valóban ezen értékek nélkül alig ha lehetne ilyen önzetlenül fordulni a leginkább kiszolgáltatottak felé, úgy, ahogy önök teszik ezt nap mint nap. Ezek nélkül az értékek nélkül alig ha lehetne reményt adni azoknak, akik esetenként már elveszítették bizalmukat mindenkiben és mindenben. Tisztelt ünnepeltek! Az emberi lélek legnagyobb kísértése, hogy azt gondoljuk, kicsik vagyunk, úgysem tudunk tenni semmit. Írja Jókai Anna egy írásában. Erről le kell szoknunk, mert az apró dolgokon múlik minden. Valóban. Amit önök tesznek, olykor apróságnak tűnik a külvilág szemében, mégis nagy bátorságra val. Hiszen végül is egyszerű feladatnak látszik bekopogtatni az egyedülálló Bőzsi nénihez, megkérdezni, hogy van, meghallgatni a problémáit, bevásárolni neki a gyógyszertárba, vagy egyszerű dolog elmenni a Vöröskereszt szervezésében, a véradásra és vért adni. Ez nagy bátorságra van. Arra azonban még senki nem gondolt, vagy gondol, hogy micsoda lelki munka van minden ilyen találkozás mögött az önök részéről. Mennyi befektetett energia. Hiszen önök nem egyszerű biztosítási ügynökök, akik házról házra nap mint nap bekopogtatnak, és estére kelve kipipálhatják, hogy a napi teendőiket elvégezték. Önök a legalapvetőbb emberi tulajdonság a bizalom, az ember emberbe vetett bizalmának az ügynökei. Ha jól végzik a munkájukat, akkor a kiszolgáltatottság érzésének alapját a magány, a magára hagyatottság érzését tudják orvosolni. Önök lelki terheket hordoznak, magukra vállalják mások nehézségeit, és ehhez kell a legfőbb bátorság, a legnagyobb erő. Tisztelt ünnepeltek! Az önök munkája, áldozatvállalása, az önkormányzat, településünk, közösségünk számára azért is különösen megbecsülendő, mert tudjuk, a család nem pusztán valamiféle ideológiai sarokköve a konzervatív pártoknak, sőt nem csupán gazdasági alapeleme a társadalomnak, hanem mindenféle probléma keletkezésének és megoldásának első és legfontosabb helyszíne. Egészséges és jól működő közösségek, települést, egészséges és jól működő családok nélkül alig ha építhetünk.
mi, akik itt vagyunk, tudjuk. Az érzelmekkel élő munkájával, lelkével megtölteni képes, mások helyzetével, örömeivel és bánataival azonosulni tudó ember mindig pótolhatatlan marad. Kedves jelenlévők, tisztelt ünnepeltek! Mondják, hogy az ünnep csak akkor éri el célját, ha eligazításul szolgál a mindennapokban, ha döntéseink, cselekedeteink mozgató rújtójává válik, mércéül, mértékű szolgál. Hiába köszöntjük ma önöket ezen alapon, ha nem viszünk magunkkal valamit útra valóigunk ebből az ünnepből a hétköznapokra. Mi az, amit a mai naptól feltétlenül várhatunk, magunkkal kell vinnünk? Mi az, amit önöktől kaphatunk a tarisznyánkban? Azt a szemléletet, amit önöktől tanulhatunk, a szociális munka területén dolgozók védőszentje, Szent Ferenc fogalmazta ezt meg. Előbb csináld azt, ami szükséges, utána azt, ami lehetséges, és már is azt fogod csinálni, ami lehetetlen. Köszönöm mindannyiuknak, hogy hétköznapi munkájukkal, igyekezetükkel, áldozatvállalásukkal megmutatják nekünk, hogy nem létezik reménytelen helyzet, és nincsen lehetetlen sem. Köszönöm, hogy vannak nekünk. Akár intézményi dolgozókról beszélünk, akár a Vöröskereszt aktivistáiról, véradókról. Nagyon szépen köszönöm, hogy most együtt vagyunk, és együtt ünnepelünk. Köszönöm szépen! Köszönöm. Virágokat mindig a végén adom át mindenkinek, és most se felejtsük el, szeretném mindenkinek megköszönni egyet szál virággal azt a tevékenységet és áldozatvállalást, amit a mindennapokban tesztek. Az alapszolgáltatási intézmény dolgozói, valamint a Vöröskereszt aktivistái egyaránt. Így aztán szeretném először egy szállat jelképesen átadni az intézményvezetőnek és a Vöröskereszt vezetőjének, elnökének, megköszönni azt a mindennapokban lefolytatott munkát. Mennyivel több szociális dolgozó van, meg mennyivel 2010 óta a fizetés, ezt mondtam is a kollégáimnak, hogy ezt biztos nem fogom elmondani. Inkább arról beszélnék, csak tényleg néhány szóban, hogy ez a szakma, vagy ez az a munka, aminél valóban az ember nem csak a munkáját, a fizikai munkáját teszi bele ebbe a dologba, nem csak a tudását, amit az év tizedek során felhalmozott, azt használja föl, hanem a személyisége benne van, az élete benne van, a lelke benne van. És talán polgármester asszony is e köré építette a beszédet, és én teljesen egyetértek azzal, hogy minden évben kell lenni egy napnak, amikor megállunk és foglalkozunk a ti feladatokkal, a ti munkátokkal. Valóban úgy van, hogy ahogy ilyenkor szoktak idézetet mondani, ha jól emlékszem, ez körülbelül úgy van, hogy Teréz anyának az egyik mondása volt, hogy lehet, hogy úgy érzitek, hogy a munkátok csepp a tengerben, de hogyha nem lenne az a csepp, az nagyon hiányozna onnan. És valóban így van, mert aki találkozik veletek, és valamilyen szolgáltatást igénybe vesz, az az ember bizony rászoruló. És ahhoz, hogy ezt, hogy az ember megkapja ezt a szolgáltatást, ez valóban nem csak szaktudás kell, nem csak munkaerő kell, hanem kell hozzá egy plusz többlet. És ezt a lelki töbletet vinni kell nektek egész életetekben, és én ezt becsülöm legjobban ebben a szakmában, ezekben a tevékenységekben. Bizony nagyon nehéz lehet egy-egy munkafázis, egy-egy munkafolyamat, egy-egy szituáció, amit meg kell oldani, és bizony ezt a terhet nem feltétlenül mindenki tudja elvinni. Ti el tudjátok, és különösen azt köszönjük, hogy itt Bábolnán csináljátok meg ezt a mi polgártársainkkal. Azt kívánom nektek, hogy jó egészségben tudjátok a feladataikotokat végezni, és jó kedven. Jó kedv az nagyon fontos,
és most nem a viccességre gondolok, hanem az általános közérzetre, hiszen aki kiegyensúlyozott, az nagyon, nagyon és jókedvű, az ezt át tudja adni. Át tudja adni akkor is, hogyha nem arra hajt, hogy átadja, hanem csak egyszerűen érezni lehet rajta, és akkor az nekünk is jobb. Úgyhogy így kívánok, még gyorsan akkor öntök magamnak egy kis kólát, ha már pohár közöntöl. Így kívánok mindenkinek sok boldogságot, erőt, egészséget. Egészséget. Köszönjük.